Sziasztok, Bitang Józsi fejűek! Mi van itten veletek, gyermekeim? Beszéljük meg a anyagi gondokat. Na, azt mondja a Josika, hogy... Mi a fasz van? Ja igen, adásszünet. Reklám! Már az első 30 másodpercbe. Kutya reklám. Kutya eladó. Egy kis kutya eladó. Kiadó eladó most a szívem. Nem ortizzál, mert megharapom a faszadat. Te kis pöcs. Na, mi a fasz van? Veletek gyermekeim, mert most úgy nézek ki, mint egy palasz, bazd meg. Papucs. Papucs! Állatkák vagytok. Én meg egy őzike. Nem győzike, hanem mondom őzike. Azért nem mindegy a kettőt, tegyük már tisztába az ősembert. Szóval! Fúj! Adásszünet! Szomboréknál! Jól van, Dömikém? Bele se találkoztunk már régóta. Kis tengeri... Fattyúval. Mi van itt-e? Gáz? Óra. Na! Mit ordítasz? Hát rád szólnak a szomszédok. Azt mondja, hogy... Már látom, írtátok. Jó páron. Megvan törve a izé, Metlaki, ne basszál már fő. Vagy mi a fasz van, mozog a Metlaki? Mindjárt leszakad az erkélybe az meg. Na, írtátok már jó sokan, hogy mi újságban. Olyan logisztikai szerűen, ugye, hogy kutyaruha. Hogy izé, hozzé. Mi a faszom van már? Írtátok, hogy ne hagyjam abba a vlogolást. Vagy 20-an írtatok ilyet, hogy ne hagyjam abba a vlogolást. Pedig ettől előző videóban direkt elmondtam, hogy mondom, nem arról van szó, hogy abba fogom hagyni. Mert még mondtam is poénból, hogy ezt nem lehet abba hagyni, mert olyan, mint a drog. Még poénkodtam is. Még mondtam is. Hogy mondom, ezt nem lehet így abba hagyni. Mondom, ez olyan, mint a cigi, meg a drog. Meg a sör, meg a pia, meg az alkohol. Az egy kutya, nem? De. Szóval. Nem fogom abba hagyni. Félreértés ne essék. Viszont csak azt mondtam, hogy egy picit fel fogom függeszteni. Tehát most nem lesz olyan sok vlog, mint ugye régen, hogy minden nap volt egy vlog. Hanem lesz mondjuk két naponta egy, vagy három naponta egy, vagy éppen ahogy ráérek. De, itt jön a de, viszont ezeket pótolni fogják az új műsorok. Tehát most vannak ilyen új műsorok, hogy ki bírod a nevetés nélkül, ugye most ezt elkezdtem, ezt a sorozatot. Kettő sorozat már van is belőle. Első meg második rész. Húva futsz te, özönvíz. Nyakláncfejű. Kóbormacska. Szakad ez a geci. Rohadna meg. Bassza meg. Szóval. És eszembe jutott egy poén, de nem akarom lelőni a poént. Vagy mi van? Na. Szóval, ez kukázik a gyerek? Vagy mi a fasz? Kukázik, baszd meg a gyerek! Jaj, anyám! Azt még jobb ruhái vannak, mint nekem.
Lehet, hogy a kukából szedte össze. Ki tudja. Na, mi ez a szarszag? Én fingottam be? Mi a szarszagom, bazd meg? Beszartam, vagy ki bentről jön, vagy kintről jön, vagy honnan jön. Befosta magat. Tényleg olyan szarszag van, gyerekek, befosta magatjába. Lehet. Összefostam itt magamat a nagy röhögésbe. Üljek már le, bazd meg. Nem fostam, de biztos. Jaj, anyám, borogas. Na, aztán hogy hívják van? Túl messze vagytok szerintem, nem baj. Isten véletek. Amúgy ez üres, elfogyott. Bassza meg a kutya. Nem baj, majd megyek le, mindjárt boltba, azt veszek egy pár darabot. Nem is arról van szó... De mi ez a szarszag? Én szartam be, befostam, vagy becsurgott. Nyikorog a bableves, vagy mi a limpaz? Megyek befele inkább. Bassz meg. Na, ki van itt? Még ég ez a lámpa? Leoltottam, mikor kimentem az erkére, nem? Azt hittem, már bejöttek a dirinyósok. Igaz, kiskutyám? Hát te egyből jelzel, hogyha valami bableves bejön ide. Bognezuppe. A bognezuppe fejűjjek vagytok. Ti most mi van ebben a videóval végül is? Mert itt már hűlök. Mert nem tudok egy értelmes mondatot összerakni. Tehát ilyenkor itt már... Az agyamban már olyanok mennek véghez. Olyan deja vu érzésem van, beugrott valami. Beugrott valami, komolyan mondom. Olyan deja vu érzésem van. Nem tudom. Hát mondjuk nekem könnyű deja vu érzésnek lenni, mert nem egy videón van, az biztos. Már lassan 1000 darab videón van. Bassza meg a kutya. Igaz? Már lassan 1000 darab videóm van. Hát hogy van ez? Hm? Hogy van ez? Más meg könyörög, hogy osszam meg a csatornáját, mert van 2 darab videója. 8 év alatt összerakott 2 darab videót. Józsika meg 2 év alatt összerakott 1000 darab videót. Bassza meg a kutya. Na! Hogy is mondanám ezt nektek? Kedveskéim, pokolfajzatok vagytok. Nem, aranyosak vagytok ti. Aranyos kis nézők vagytok ti. Mennem kéne le a spárba, amúgy csak most jöttem haza, azt akkor mondom, akkor gyorsan izé. Mi a faszom van itt? Gyorsan akkor mondom, fölnézek, azt akkor bekapcsolom a kamerát, azt akkor elbeszélgetünk itt egy-két percet. Ezt meghosszabbítottuk azóta. Tényleg olyan szarszag van, hogy én beszartam, bassza meg. Azt már itt 10 perce beszélek. Úgyhogy mindjárt mennem kell le a boltba. Veszek pár doboz izét, energiaitalt, meg a sört meg akarom nézni, milyen áron van. Mert amikor akciós, akkor mindig szoktunk venni egy rekesszel. És akkor az elég. Egy pár darabig. Na, de most miről akartam itt beszélve? Kapcsoltam itt a kamerát, és akkor mi van? Ja, azt akartam elmondani, igen, arról volt, hogy jó, ne hagyd, 20-20 ember, ha nem volt annyi, nem tudom, mi fejre járok mindjárt, vagy én nem tudom, nem volt. Nem volt kevesebb 20-nál. Szóval 20 ember, ha nem több, egy nap alatt így rám írt, hogy hát de most miért hagyod abba az év vlogolását, hát ne hagyd abba. Mondom, nem beszélt róla senki, hogy abba hagyom, mondom, még poén is volt rólam, hogy mondom, ez olyan, mint egy drog, hogy mondom, nem lehet abba hagyni. Nem olyan könnyű leszokni róla. És akkor jaj, akkor jó van, akkor jó van. Meg volt egy pár darab ember, aki azt írta, hogy izé. Amit kérdeztem, hogy mondjátok már meg a Janit, hogy most akkor vlog, vagy műsor, mert ugye csináltam egy olyan videót, hogy akkor műsor vs vlog, vagy vlog vs műsor, nem tudom már mi volt a cím, valami ilyesmi. Vlog vs műsor, vagy műsor vs vlog, most teljesen hidegen hagy ez engem, hogy most miről volt szó. A lényeg az egészben az, hogy nem volt róla szó, hogy abba fogom hagyni, hanem arról volt szó, hogy picit fel fogom függeszteni, és helyette picit bejönnek a, bazd, miért csuklok ennyit? Komolyan fingok, fosok, csuklok, izé, nyikorog a bableves, bazd, vagy nem tudom mi a fasz van itt. Azt
mondjátok már még annyit, hogy nem fogom abba hagyni. Csak ugye kicsit hátra mennek ezek a kis vlog videók, tehát picit el lesznek tolódva. De attól nyilván lesz, mert most is itt van, ez is egy vlog. Csak ez egy ilyen magyarázó tényező féleség vlog. Tehát ez most nem az, hogy elmondom, hogy mi van az életemben, mert végülis ez is az, hogy elmondom, hogy mi van az életemben, de hogy ez egy ilyen megmagyarázó dolog, hogy most mi van. Úgyhogy ez a lényeg, hogy nem lesz vége a vlognak, csak bejönnek helyette új dolgok, lesz ilyen műsorszerű dolgok, nagyon kevés. Tehát nem lesz olyan, nem sose akartam olyan, amikor én elkezdtem annak idején csinálni ezt az egészet, én sose akartam műsort. Tehát ha én úgy kezdtem volna ezt az egészet, hogy én műsort szerettem volna csinálni, akkor mentem volna a tévébe, és akkor ott csináltam volna egy műsor. De nekem sose ez volt a célom, tehát én nekem nem volt sose ilyen műsorszerű célom, mert mondom, ha lett volna, mentem volna a tévéhez, és akkor lett volna egy műsorom. De nem. Én ezt mindig olyan féleképpen akartam csinálni, mint egy ilyen vlog. Egy ilyen kis, olyan, mint régen voltak ezek a bloggerek, hogy leültek a számítógép elé, és akkor leírták, lepötyögték a billentyűzete, hogy na, a mai napja felkelt 7 óra 30-kor, elütötte egy kacsa, kiesett a lába, össze kellett rakni, mint a legót. Tegyük föl, most csak mondtam egy ilyen baromságot. És akkor ezt leírja. És akkor követik 8 millióan, és akkor röhögnek rajta, hogy hú, engem nem ütött el a kacsa, engem csak a busz majdnem elütött. Na most mondok ilyen hülyeségeket, ugye. És ez régen úgy hívták, hogy blog. B betűvel, mint balfasz. Aztán ez teltek múltak az évek, az idők, és kialakult nem B betűvel, mint balfasz, hanem V betűvel, mint villamos. Vagy Vilmos Körtepálinka. És most megzavart ez a pálinka szó, mert közel uszít engem a pálinka, mert otthon ment a hűtőbe 2 liter. Nem is az a lényeg, hanem ugye teltek múltak az évek, és akkor átalakult ez az egész egy olyan dologgá, hogy ugyanez, amit így leírtak az emberek, csak ide áll valaki egy kamera elé, és elkezdi mondani a magáét. Kicsit összeszedhetetlen, de nem olyan tömör, csömör anyag, amit leírtak, szépen megfogalmazza, stb., hanem egy kicsit viccesebben, poénosabban, leesik az edény, eltörik, akkor mi van, semmi, ugyanúgy mondom tovább. Tehát egy kicsit ilyen viccesebb jelleggel van ez ugye megcsinálva. És ugyanúgy teltek múltak az évek, és akkor egyre többen ezt ugye átvették, már manapság 10%-a, aki írkál az internetre, 10% maradt, a többi 90 átvállalta ezt az egészet egy ilyen YouTube-os csatorna vlogolásra. Viszont sokan, ugye, rájöttek, hogy hát ugye a YouTube-ra is lehet tölteni videókat, meg a nézettség, meg a... Hát akkor csináljunk műsort, csináljunk a YouTube-ból tévét. Ez a cél. Csináljunk a YouTube-ból is tévét. Már ott vannak a reklámok, már ott vannak a műsorok, mi kell még? Kell még valami? Nem. Ott a műsor, ott a sorozat, ott vannak a reklámok. Hát már a YouTube-ból is tévé van. Jó van. Tehát már YouTube-nak is 99%, na jó, az kicsit túlzás, de 89% a műsor. Meg ugye most a műsorra beleértem a filmeket, a zenékkel foglalkozókat, mindent egyéb hülyeség. Nem hülyeség, mert nyilván erre is van igény, de a YouTube az úgy indult annak idején, hogy Kis Pista ideáll a kamera elé, és akkor a kapálás közben elmondja, hogy ma megívott 3 deci kávét, meg elitta az összes fizetését. Tegyük föl, Kis Pista a tanyán elkezd kapálni, az közben mondja a kamerába. Így indult az egész. Na. Én megyek, már nyikorobb az meg a bableves.